Sziasztok, boldogok, jó reggelt! Újra itt vagyunk, újra, vagy nem újra, vagy most újdonságként egy kis reggeli kávéval. Szia Judit, jó reggelt! Köszöntöm a nézőket, sziasztok! Mi újság, hogy vagytok? Jó reggelt kívánunk! Igen, ez a reggeli kávézás, ez mindig egy kis beszélgetéssel jól tud telni, és arra gondoltunk, hogy itt az online térben beszélgettünk a távolságok ellenére, és meg is osztjuk ezt veletek. Választottunk egy olyan témát, ami igazából mindig aktuális, és ugye mind a kettőnk életében nagyon jelen van, már pedig ez az utazás. Úgyhogy ma így elméletbe elutazunk a világ jó pár sarkába, de igazából nem földrajzilag szeretnénk dolgokat bemutatni, hanem azt a változást, ami a bensőnkben jöhet létre egy-egy utazás során, illetve amiket ugye az elmúlt időkben mi magunk is megéltünk, átéltünk. Ricsi, te szeretsz utazni? Egyből kérdéssel kezdünk. A válaszom egy nagy igen. Nagyon szeretek utazni, és az utóbbi időben elég sokat is sikerült. Pont a napokban beszélgettünk itt Judittal, és akkor így felmerült bennem, és mindenkitől elnézést kérek, akit ez kicsit zavar, vagy benyomom a gombjait, de így, hogy ránéztem, hogy az utóbbi években több repülőjegyet vettem, mint előtte években buszjegyet. Nem tudom, hogy ezzel mit lehet elmondani, mit nem. Igazából ez egy nagyon izgalmas téma, és itt fel is jött bennem ma reggel egy kérdés, mert számomra ezek a reggelek a felkelés utáni 10-20 percek általában azok a legteremtőbbek, és itt jött bennem, úgy elkezdtem gondolkodni, hogy akkor ma miről is fogunk beszélni, ugye az utazás a téma, és az jött, hogy mi van akkor, hogyha az utazás igazából nem csak arról szól, hogy kiválasztunk egy úti célt, ugye elmegyünk A-ból B-be, hanem az, hogy ez hozza meg bennünk az óriási változásokat, ez hozza meg bennünk azt a teremtő erőt, mondhatjuk így, amire az életünknek úgymond szüksége van, ami akkor ahhoz kell, hogy meg tudjunk mindent változtatni az életünkben. Judit, neked mi az első szó, ami így eszedbe jut az utazásról? Hát jó kérdés. A változás jött fel egyből, de valahol még ez a tudásvágy, valami ilyesmi is van benne. Ugye most az elmúlt időszakban 2 olyan utazáson vettem részt, ahol az egyiken teljesen egyedül, ugye ez a kambodzsai történet, amiről már azért egy kicsit meséltem valahol, és az is egy teljesen más kis dolgokat nyitott ki bennem, illetve most pár nappal ezelőtt érkeztünk meg Boszniából, ahol 18-an voltunk, tehát egy kifejezetten mondhatni, hogy csoportos utazásról volt szó, és ugye ezt én szerveztem, tehát ott azért nem csak a saját dolgaim irányába volt felelősségvállalás, hanem mások miatt is, úgyhogy az is egy teljesen más térbe vitt engem, és valahol igen, ez, hogy melyik az az első szó, ami így eszembe jut az utazásról, ez a felfedezni vágyás. Ez a külső, tehát a külső tér, a történelem, én mindig nagyon szeretek utána nézni történelmi dolgoknak az adott helyszínről, illetve a belső világunknak a felfedezni vágyása. És hát igazából ugye vannak ilyenkor hullámvölgyek, de nem rohannék tovább, mert itt van még egy nagyon fontos dolog, amit így megfogalmaztam az utazásokkal kapcsolatban, és látva azt, hogy ki mindenki, tehát hogy akik választják az utazást, hogy ők is milyen változásokat élnek meg. De egy ilyen, nem azt mondom, hogy tény, de valahol meg tény, jött fel, hogy igazából, ha jól érzed magad a bőrödben, az teljesen mindegy, hogy otthon, a lakásodban, a kiskertedben, vagy a világ bármely szegletében, akkor jól fogod magadat érezni.
Ha meg nem érzed jól magad, akkor utazhatsz bárhova, nem fogod magad jól érezni. És hogy valahol mi így a boldog életmesterfokomban pontosan ez az, amit szeretnénk így átbillenteni az emberekben, hogy mi van akkor, hogyha ez egészen egyszerűen semmi másról nem szól, csak arról, hogy hol van a fókusz. Tehát, hogyha a fókuszod a szép dolgokon, a kellemes, a tápláló energetikájú dolgokon van, akkor mindenhol ezek a dolgok fognak megtalálni, illetve te is mindenhol ezeket a dolgokat fogod tudni megtalálni. Ha pedig a negatív, a lehúzó dolgokra koncentrálsz, akkor tényleg bárhova mész a világban, ott azokat fogod megtalálni, és nem fogod magadat jól érezni. Ricsi, te hogy vagy ezzel? Voltál már úgy, hogy utaztál, és közben nem érezted jól magad, de megjött a kedved, vagy hogyan működik ez nálad? Igazából így, ahogy ezt így most említetted, itt feljött bennem ez a tipikus mondat, amit szerintem mindenki ismer, ugye, hogy valaki megpróbál úgy elutazni, hogy ne kelljen szembenéznie a problémáival, a gondjaival, a mindennel is, de ugye, ahogy te is most itt említetted, hogy attól, hogy elutazik az ember, attól még a problémája, a gondjai ott is utolérik. És ahogy említetted is, hogy utolérik a problémák, meg ha elutazik az ember, akkor is csak a problémákra tud koncentrálni. Én általában az utazásaimat mondjuk úgy, hogy nagy részben spontán szervezem, tehát az utolsó egy-két hónapban kitalálom, hogy akkor megyek valahova, és onnantól kezdve akkor minden építőkocka, ugye a szinkronizitás, minden építőkocka nagyon szépen összeáll, és onnantól kezdve akkor mondhatjuk azt, hogy onnan már nincs visszaút. Persze nem is szeretném, hogy legyen. Na, a lényeg annyi, hogy számomra az utazások mindig úgy alakulnak, valami oknál fogva, most hívhatjuk ezt szerencsének, hívhatjuk ezt jó tervezésnek, de hogy én mindig úgy utazok, hogy boldog vagyok, örülök, hogy mehetek, és nem találkozok nagyobb problémákkal. Ha pedig igen, akkor is úgy tudok rájuk tekinteni, hogy azok lehetőségek igazából azzal kapcsolatban, hogy ott is tudom használni akkor a tudatosság eszközeit. Igazából nálam az utazások erről szólnak, úgymond. Hát igen, igen, igen. És akkor is, hogyha mondjuk munkautazásra indulunk, ugye ez a tervezés, ez most már beindult, nyáron megy a Boldog Életmesterfokon csapata Erdélybe, úgyhogy ezt már azért úgy tervezzük, ezt nem annyira spontaneitásra bízzuk, de bizony az én fejemben is van egy-két olyan úti cél, ami, hogyha látom a naptárban, hogy 2-3-4 napon felszabadul, akkor gyorsan bedobom magamnak az ötletet, hogy na, akkor menjünk, és valahogy mindig tényleg úgy megvalósulnak ezek a dolgok, ahogy a legjobb. Na most így említetted ugye ezt a hétköznapi problémák elől, valójában nem tudunk elmenekülni, tehát tényleg bármilyen repülőre ülünk fel, vagy hajóra, vagy bármi, tehát azok ott tudnak lenni. A kérdés az az, hogy mennyire visszük, mennyire csomagoljuk be a bőröntünkbe, és mennyire fókuszálunk egy csodálatos helyszínen, mondjuk azokra a dolgokra, amik otthon megoldásra várnak általunk. És igazából mindig, tehát az élet most akár utazunk, akár csak otthon vagyunk, egyébként otthon is mindig utazás van, például egyik kanapéről a másikra átutazott a kutya most, és hát átkirándult. Tehát mindig hullámvölgy van, amikor nagyon jól érezzük magunkat, ugye ehhez általában hozzájárul a gyönyörű időjárás is, amikor meg olyan az időjárás, vagy olyan a kedvünk, vagy annak ellenére, hogy mindig mindent mi teremtünk az életünkben, azért gyakran ráfogjuk a külső körülményekre, hogy na, ez most nem úgy sikerült, és hogy nincs olyan jó kedvem. És ugye így a hullámvölgyet tekintve, tehát egyszer lent, egyszer fent, ez így teljesen normális szerintem. A nem normális dolog az az, hogyha a hullámvölgy aljára érünk, akkor azt hogyan kezeljük?
hogy behúzalozzuk magunkat, behorgonyozzuk magunkat, hogy na, ez aztán már tényleg ennél szarabb nem lehet semmi se, és a külső behatások mennyire tönkretették ezt a helyzetet, vagy ezt a hangulatomat, vagy pedig avval megyünk a hullámvölgy aljába, hogy oké, most lendületet veszek, és mondjuk eddig mentem ilyen magasra, most sokkal nagyobb, sokkal magasabbra fogok tudni száguldozni. Tehát akkor, amikor rosszabb kedvünk van, vagy nem úgy jönnek össze a dolgok, ahogy valójában szeretnénk, vagy tényleg a külső behatásokra nincsen akkora erővel ráhatásunk, hogy teljesen kizárjuk az életünkből, akkor tényleg az viszont abszolút rajtunk múlik, hogy a hullámvölgy aljába belehorgonyozzuk magunkat, és ott sajnáljuk magunkat, és ott gyűjtjük még azokat a dolgokat, amik miatt mi szomorúak lehetünk, és kedvtelenek lehetünk, vagy pedig úgy tekintünk erre az egészre tényleg, mint egy hullámvasút, hogy lendületet veszünk, és hogy mi más is lehetséges még, és hogy lehet ez ennél is jobb, amit eddig elképzelni sem tudtam. És itt be is hoztam két olyan nagyon-nagyon egyszerű és frappáns eszközt, amit ugye Ricsi is emlegetett, hogy bizony ezekkel a kérdésekkel nagyon klasszul ki tudjuk magunkat a saját hajunknál fogva húzni a mocsárból, hogyha meg nem használjuk őket, akkor meg ugye benne tudunk ragadni, és akár napokon, heteken keresztül dagonyázni így a mocsárban. Igazából minden egy választás. Tehát választhatjuk azt, hogy maradunk, és választhatjuk azt is, hogy lendületet veszünk, és hajrá! És lehet, hogy nem is kell elmennünk sehova ahhoz, hogy megérkezzünk valójában oda, ahova szeretnénk. És ugye, ahogy Judit is említette, hogy ez lehet egy belső utazás, tehát nem szükséges mindenféleképpen felülnünk a repülőre és elmennünk Kambodzsába, vagy Tenerifére, vagy bárhova a világon, ahova éppen vágyunk. Nem zárjuk ki természetesen, de mi van akkor, hogyha előtte, ahogy Judit is említi, hogy nem a hullámvölgyből kell indulni, hanem szépen felhúzzuk magunkat arra az energiaszintre, arra a tudatossági szintre, és onnan indítjuk az utazásainkat. Judit, neked volt már olyan utazásod, hogy az utazás inkább rólad szólt, mint hogy a helyről? Tehát, hogy nem a hely vonzott annyira, hanem az, amit ott át tudsz élni, ami igazából ott fogsz megkapni? Ugye nekem most így nagyon a szemem előtt van a kambodzsai utazásom, de ott mindenképpen tehát a helynek is hatalmas nagy Mhm. jelentősége volt, illetve az, hogy ugye egyedül voltam ott, nagyon, tehát a belső utazást is nagyon klasszul meg tudtam élni. Nem titok, hogy ugye van egy ilyen szándékom, hogy ezt megmutatni másoknak is, úgyhogy januárra szervezek Kambodzsába utazást, de a lényeg, hogy a hely támasztja alá valahol ott nekem ezt a belső utazást. Ami csak rólam szól, és de az se tud, tehát nem tud csak rólam szólni, például Tenerife. Ugye Tenerifén ott már többször voltam, Ricsi jó voltából egy csomó titkot és rejtett helyszínt is megláthattunk, megélhettünk, és hogy ott igazából, hogyha abból a nézőpontból indulnék neki, hogy senki semmi újat nem tud mutatni, akkor tényleg csak rólam szólna egy tenerifei utazás. De ugyanakkor egy helyszínileg ugyanolyan strand is minden nap más, az időjárás, a felhők. Tehát múltkor, hogy beszélgettetek Angélával, annyira klassz volt, sajnos a fénykép nem adta vissza, hogy a fejetek fölött tényleg mint egy pitypang ott volt egy felhő, ahogy fújta a szél. Tehát, hogyha ezeket a dolgokat is nézzük, akkor nem tud minden ugyanolyan lenni, és valahol a helyszín is közrejátszik abban, hogy a belső utazásunkat könnyedebben, bulisabban, örömtelibben tudjuk megélni. Ez nekem nagyon-nagyon mániám, szinte fétisem, hogy a változás nem kell, hogy fájjon, tehát nem kell, hogy sírjuk, és fölszaggassuk a traumákat, drámákat, amelyeket évekkel ezelőtt megéltünk, hanem tényleg lehet hatalmas nagy könnyedséggel, és boldogan, és örömmel, és tényleg
jókedvvel belelépni egy olyan sokkal tágabb térbe, amit eddig még visszatartottunk önmagunktól. Ricsi, neked volt ilyen, ahol tényleg csak rólad szólt ez az egész, vagy a helyszín az neked mit tud adni? Igazából mondhatjuk azt, hogy én ilyen téren, jó, nem csak ilyen téren, hanem sok területen én elég önző tudok lenni, úgyhogy igazából ezek az utazások, bárhova is menjek, bárkivel is menjek, azért nagy részt inkább csak rólam szólnak. Természetesen ez most furcsán hangzik, de mm, nem tudom azt mondani, hogy csak magam miatt utazok. Igazából az utóbbi időben ugye nagyon sokat utaztunk együtt, meg fogunk is együtt utazni, de hogy ez általában mindig összekapcsolódott úgymond a munkával, és ezt nem nevezni munkának, mert örömmel megyek jobbra-balra, örömmel megyek el cserékre, ugye tartunk programokat, stb. És hogy nekem ez azonnal feltölt már, az feltölt, már csak a gondolat is feltölt, hogy igen, újra útra kelhetek, és igen, már nézegetem a repélyet, hogy mikor jöjjek, hogy jöjjek, stb. És már igazából ez feltölt. Úgyhogy igazából számomra minden utazásban én vagyok úgymond az első. Természetesen ez nem zárja ki azt, hogyha csoportba utazunk, vagy hogyha csoportos utat szervezünk, akkor igazából mindenkire figyelünk, mindenkinek megtesszük azokat a lépéseket, hogy mindenkinek jó legyen. Úgyhogy számomra igazából ez az utazás. És mennyire fantasztikus, ahogy így mondod, mert soha nem éreztem azt, amikor együtt voltunk bárhol is, akár csapattal, akár mondjuk ketten mentünk valami helyszínre, hogy mondjuk önzőséggel vettél volna részt. Tehát, hogy igen, hogy neked a saját utazásodban te fontos vagy, és az első helyen állsz, és igazából ez egy olyan invitáló energia, amit nagyon sokan elfelejtünk, mert mindig mindenkinek a kedvére akarunk tenni, de mi van akkor, hogyha tényleg, ha mi jól érezzük magunkat, akkor a többiek csak egészen egyszerűen élvezik ezt a jól érezzük magunkat energiát, és ők is ugye a farvizén tudnak úszni ennek az energiának, de a lényeg az, hogy ők is első helyre helyezzék önmagukat, akár egy utazás során, vagy akár a hétköznapi életben. Egy olyan kérdést szeretnék még neked föltenni, Ricsi, hogy ugye csoportosan, akár családdal, vagy kettesbe, vagy akár egyedül, tehát tényleg te is állandóan jössz-mész, hogy melyik, tehát hogy mit kedvelsz az egyedülutazásba, és mit nem kedvelsz, illetve a csoportos vagy társasággal való utazásba mi az, amit kedvelsz, és mi az, amit nem kedvelsz. Én, ha utazok, akkor kedvelem, legyen az egyedül, legyen az külön, legyen az párral, legyen az igazából nagy csoporttal, kis csoporttal. Nekem nincs olyan része, amit úgymond nem szeretnék, mert ahogy te is említetted, ugye, hogyha megvan bennem az, hogy szeretek utazni, és hogy jó az utazás, és benne van az az energia, akkor ők is tudnak kapcsolódni ehhez. Én még nem voltam olyan csoportos utazást emelném most ki, nem voltam még olyan csoportos utazáson, ahol valaki el tudta volna rontani a kedvemet, hogy bármilyen problémájával, stb., hanem ott is mindig a megoldásra törekedtünk, és igazából én nem tudok ilyen úgymond negatív dolgot felhozni, nincsen most bennem. Az egyedül utazásnál, meg amikor utazok, imádom, amikor a repülőre felszállva tele van a gép, és van olyan helyzet, amikor mellettem is még a kezdeteknél ülnek, de hogy utána így az egész sor üres lesz, és el tudok feküdni a három ülésben. Ez az, amit kiemelnék, ez az, amit imádok a legjobban, hogy mindig jönnek ezek a kis véletlenek, hogy mellőlem csak így könnyedén, örömmel és ragyogva eltűnnek az emberek, és én nekem akkor ott van hely, és ugye anélkül, hogy úgymond lefoglalnám magamnak azt a helyet, anélkül ezek mindig megteremtődnek, úgyhogy én csak ezt tudnám így kiemelni. Ja, véletlenül. De ezt nem foglalod le online a repülőtársaságnál, de energiába simán. Tehát.
Mondjuk én ugye ez a Kambodzsában egyedül voltam, és ott nagyon-nagyon imádtam azt, hogy abszolút teljes saját időbeosztásba mozogtam. Mondjuk volt azért olyan nap, amikor átgondoltam, hogy jó lett volna valaki segbe rúgdos, és hogyha már itt vagyok, akkor még valamit megnézni, de valahogy úgy adódott, hogy minden nagyon, tehát nagyon kényelmes és kellemes volt. Ugye nekem az egy nagy luxus volt ott Angkor városa mellett Siem Reapban, hogy sok időt tudtam ott tölteni, tehát 17-18 napot voltam ott, és általában a turisták 3-4 napra mennek és futnak tovább. Ugye a 2000-es évek elején mi is így voltunk, hogy megnézni és futás tovább, és hogy én nekem meg volt rá időm, tehát tényleg volt olyan reggel, amikor még megnézek egy részt a sorozatomból, utána fölülök a biciklire, tehát hogy az a full, teljes lazaság, és ezt mondjuk, hogyha többet magammal vagyok, akkor annyira nem könnyű úgymond megcsinálni. Most pedig Boszniában én nagyon-nagyon élveztem azt, hogy látni az emberek hogyan kapcsolódnak, és ugye mindenkinek van úgymond problémája, vagy megoldandó feladat, és hogy ezeket a megoldandó feladatokat úgy megoldani, hogy ne tudjuk elismerni, ne tudjuk nem elismerni azt, hogy milyen varázslatot csináltunk. És nem én, hanem az egész csapat. Tehát amikor megérkeztünk, még minden nagyon-nagyon vizes volt, és mondta a tulajdonos, hogy 14 napja esett az eső, és amikor felébredtünk, is sütött a nap. Még reggel ködös volt, akkor még mindenki így kicsit ilyen szomorkásan mentünk reggelizni, de a reggelizés közben pedig csodálatosan feloszlott a köd, eltűntek a felhők, és csodálatos tiszta ég volt az elkövetkezendő napokban, úgyhogy élveztük a napsütést, ez volt az egyik ilyen idézőjelben véve nagyobb varázslata a csapatnak. A másik pedig az volt, hogy ugye a pénzzel való bánásmódunk, tehát én nekem totál az volt a fejemben, hogy igazából semmi akadálya nincs, hogy az üzletekbe vásároljunk, lehet fizetni helyi pénzzel, lehet euróval, kártyával, de azért volt olyan, aki megakadt a kasszánál. Aztán kiderült, hogy végül is ez is egy jó dolog volt, mert egy másik üzletbe sokkal nagyobb választékkal tudott venni ajándékokat, és olcsóbban is, úgyhogy nem véletlen, hogy az első üzletben nem tudott idézőjelbe véve fizetni. Hogyha nagyon szeretett volna, természetesen kifizetjük kártyával, tehát rengeteg megoldás volt, de ő azt választotta, hogy nem fizeti ki a cuccot, és utána, hogy visszatértünk a szállásra, ott volt a tulajdonos, és segített nekünk Bosnyák Márkához jutni, úgyhogy ez is ilyen nagyon mókásnak éltem én meg, hogy na, akkor tessék, itt nyitva van a pénzváltó, úgyhogy mindenkinek megvolt az a kívánalma, amit szeretett volna. És ezeken a helyeken is igazából, amiket én előre elterveztem, ugye abszolút flexibilisen mentünk, tehát én beprogramoztam, hogy na, délelőtt ide, délután oda nagyjából, aztán végül is egész napos program lett a nap piramisnak a idézőjelbe véve megmászása, és szerintem ez is így mindenkinek sokkal többet adott, mint hogyha rohantunk volna, és a többi programot is így gyorsan besoroltuk volna arra a napra. Tehát a saját kérdésemre visszatérve, én mind a kettőt nagyon-nagyon szeretem. Tehát amikor egyedül megyek, és egyedül megoldani dolgokat, és egyedül haladni, és átszállás a repülőtéren, és tényleg, tehát fantasztikus olyan varázslatok tudnak megvalósulni, amiket így visszanézve, hogy hups, ez tényleg valami különleges történt, és amikor csapatosan megyünk, ugye Ricsivel is többször voltunk már így kisebb-nagyobb csapattal, meg most, hogy a Boszniában voltunk, itt meg az, hogy a csapat együtt hogyan tud varázsolni, és tehát így, most még nekem nagyon-nagyon friss az egész, úgyhogy egy kicsit várom, hogy leülepedjen, és akkor jön az úti napló, azt is szeretném majd közzétenni, hogy
saját megélések, illetve a visszajelzések, amiket a többiek írtak a csoportba. Tehát én mindegyiknél az előnyöket látom igazából az egyedülutazásnál és a csapatos utazásnál is. Említettél egy témát, amire szeretnék egy pici fókuszt fektetni. Ugye mennyire korlátozzuk le magunkat azzal, itt most hozhatjuk az utazás terét is, hogy nem engedhetem meg. De mi van akkor, hogyha az utazás nem pénzkérdése, hanem annyi, hogy választjuk és hogy befogadjuk? Beszélgessünk erről egy picit, Judit, hogy ugye nagyon sok emberben ott van az, hogy ezt most nem engedhetem meg, hogy nem utazhatok, stb. Stb. De mi van akkor, hogyha azt teremti meg pont azt az összeget, azt a jólétet, azt a mindenséget, hogy bepakoljuk a hátizsákunkat, veszik a nyolcipőt, és elindulunk valamerre. Te ezzel hogy vagy? Hát most hirtelen kettő olyan eset ugrik fel, ahol azzal, hogy választottam azt az utazást, vagy azt az eseményt, azzal annyira szépen összeálltak a dolgok, hogy nagyon-nagyon könnyedséggel meg tudott valósulni, és anyagi téren is. Az egyik az egy speciális tanfolyam volt Olaszországban, Casalborgónéban, egy 4 napos lovakkal és emberekkel való tanfolyam, ráadásul egy olyan hölgyel, akit ugye tolmácsoltam németből, és nekem ez ilyen, amikor megláttam kiírva ezt a tanfolyamot, akkor ez, ott leszek. Nem tudom hogyan, nem tudom miként, ugye Covid volt, lezárások voltak, és igen, és ott voltam, mert hogy amikor így tényleg megérkezett, hogy igen, ott leszek, ez a választás, ez tényleg tehát egy olyan energiát tud az életünkben teremteni, amivel összeállnak a dolgok. Tehát az univerzum szeretné minket megajándékozni, de nem tudja, hogy mivel. De akkor, amikor választunk valamit, például egy tanfolyamot, vagy akár mondjuk ugye az autóvásárlásom is hasonló eset volt, hogy, hogy tudtam, tehát, hogy választottam ezt az autót, és nagyon szépen összeálltak a dolgok, még le is áraszta magát. És a másik az pedig pontosan ez a Visoko Bosznia. Én hát legalább 10 éve nézegetem már, hogy el kéne menni. És akkor, amikor ugye te is így bejöttél az életembe, úgymond, és hát szaladjunk le Mohácsra, és amikor így megnéztem, hogy igazából Győrből leugrok Mohácsra, mert éppen ott valamit szeretnénk megvalósítani, és Mohácstól ugyanolyan távolságra van Viszokó, mint Győr, akkor miért ne indulhatnék neki? És ugye volt egy csapat tavaly nyáron, akik indultak, na most az ő időpontjuk nekem nem volt jó, viszont rengeteg információt kaptam ott az egyik résztvevőtől, a Karcsitól, hogy ő már volt több egyére, vagy mindegy is, de hogy hogyan lehet menni, hogy körülbelül mennyibe kerül, meg mindenféle ilyen dolgok, és egyik barátnőm is szívesen eljött volna ebben a csapattal, csak ugye nem tudtunk az időpont miatt, és akkor mondtam a barátnőmnek, hogy hát figyelj, hogyha ők elmennek több személyautóval, mi is elmentünk egy személyautóval, és akkor társult még egy hölgy, így 3-an tavaly ősszel, szeptemberben elmentünk, és rá kellett jönnöm, hogy az a sok-sok nézőpont, ami a fejemben volt, hogy mennyire nehéz oda eljutni, mennyire hosszú az út, mennyire ilyen-olyan, amolyan, az mind a buborékok így szétpukkadtak, és tényleg nagyon-nagyon jól éreztük magunkat már szeptemberben is, és így mertem bevállalni azt, hogy egy egész csapatnak szeretném megmutatni, akiknek sokaknak bakancslistás volt ez a piramisvölgy, és akkor még egy kicsit megtüzdelni olyan helyszínekkel, amik ott nincsenek messze, és tényleg érdekes, meg gyönyörű látnivalók. Tehát Mostárban, Medjugorjében is voltunk, és a tengerparton. Szóval te, aki ezt most nézed, és itt vagy, és felvételről látod, mi lenne akkor, hogyha ma is választanál egy kis utazást? Választanád azt, hogy elutazol akár a világ végére is, és majd vissza, azt majd eldöntöd,
de hogy választanád azt akár csak egy pillanatra gondolatban, hogy elutazol valahova, felhoznád azt az érzést, megnéznéd azt egy új nézőpontból, hogy mi az, ami eddig korlátozott, mi az, ami eddig visszatartott, és arra invitálunk itt én is, és Judit is, és igazából az egész BÉM erről szól, hogy utazzatok, legyetek boldogok, érezzétek magatokat jól, és hogyha ehhez az kell, hogy elutazzatok, akkor mi amondók vagyunk, hogy igen, foglald le az utazást, foglald le a repjegyet, és indulj el. Attól függetlenül, hogy jelenleg most milyen helyzetben vagy, hogyha esetleg, amit Judit is említett, hogy éppen mély ponton vagy, akkor kezdj el magadon egy picit dolgozni, kezdj el tervezni egy utazást, és meglátod, hogy akár pillanatok alatt is eltűnik a rossz kedv, eltűnnek a problémák, és ott lesz csak annyi, hogy igen, elindulok az úton, utazom, és jól érzem magam. Hogyha ezt pedig szeretnéd csoportosan is, vagy csoportosan végbevinni, akkor hamarosan készülünk ugye egy hosszabb programmal, a július elejével, de hogy ezt Judit most így át fogja nektek egy picit adni, át fogja adni azt az energiát, át fogja adni azt a megfogalmazhatatlan valamit, amit itt tervezünk, amiben itt már annyi munkát fektettünk, és hamarosan megvalósul. Igen, egy kicsit visszacsatolnék erre a kezdj el tervezni valamit, hiszen olyan dolgokat szoktunk tervezni, ami örömöt okoz. Márpedig, ha örömben vagyunk, akkor nem tudunk nem jobban lenni, ha éppen ugye a hullámvölgy alján vagyunk. Tehát ez egy nagyon jó kis praktikus tanács, ha úgy érzed, hogy a gödör alján vagy, kezdj el bármit is tervezni. Van hozzá pénzed? Nem érdekes, majd megérkezik, ne azt nézd, hogy most mennyi van a pénztárcádban, hanem az örömre fókuszáljál, a tervezésre, azt, amit meg szeretnél valósítani. És itt most eszembe jut még egy dolog, én szerettem volna, mert ugye nem járok elég tanfolyamra, így a tolmácsolás, illetve a fejlődésem érdekében, és szerettem volna egy kicsit más tanfolyamra menni, mint mondjuk az Access berkein belül, és van egy ember, akinek már így nézegettem az előadásait, de hát több százezer forint, és egyszer csak így szemembe ötlik, hogy 2 nap, 20 000 forint Budapest. Mondom, yes, itt van, megvalósítottuk ezt is, tehát, hogy milyen csodák várnak ránk, hogyha tényleg nem abból indulunk ki, hogy van rá pénzünk, vagy nem, nincs rá pénzünk, hanem az örömöt kezdjük el behozni, arra fókuszálunk. Legyen az tényleg körutazás, vagy egy napos kirándulás, vagy bármi. Július 1-én lesz a Boldog Életmesterfokon második születésnapja, amit hagyományosan most már a Kopaszi gátnál, illetve Budapesten, hogyha az időjárás nem engedi, egy másik helyszínen szeretnénk megtartani. Ez egy egész napos összejövetel, energetikai kezeléseket cserélünk, befogadunk, beszélgetünk, nagyon sok szeretettel várunk mindenkit. Ezt követően lehet, hogy fejből nem fogom tudni mondani pontosan, de 2-án Mária Kálnokon leszünk, Alterritánál, szintén egy szabadtéri parti lesz, szintén ugye az energetikai kezelések csereberéje, beszélgetés, csodálatos helyszínen. Aztán Győrben is leszünk, és Bécsben is tervezzük, hogy legyünk, illetve egy napot a Balatonparton, aztán elmegyünk Szarvasra, Szegedre, és ott még a környéken azt még nem fixáltuk le, hogy valószínű, hogy Mohács vagy bármi lehetséges, és neki indulunk Erdélynek. Most az erdélyi túrát úgy szeretnénk megcsinálni, hogy ugye egy napot szánunk az utazásra, ami nem egy egész nap, de mire odaérünk, szállásátvétel, stb. Tehát oda más programot már nagyon nem terveznénk, és volna egy kiránduló napunk, aztán 2 nap olyan, ami szintén az energetikai kezelésekről szól. A Ricsi
nevezetű energetikai testkezelés debütál, tehát ott meg lehet ismerni, meg lehet tanulni, és egy Qahuma tanfolyam is lesz, ahol szintén lesz egy kis újdonság, úgyhogy ezt is nagyon sok szeretettel ajánlom, és hogyha sok tanulás úgymond lemerítene, akkor lesz még egy kiránduló napunk, aztán elindulunk hazafelé. Tehát 6 napos utazásról, társas kirándulásról beszélek, és a kirándulási napjainkon az egyik célpontunk az Etevár-aljai piramistó lenne, erről majd későbbiekben részleteket megosztunk, illetve a másik pedig a Gyilkostó, és ugye ott a Gyilkostónál ott van egy szakadék, tehát ott egy rövidebb gyalogtúra, de egyébként inkább az, hogy a természettel kapcsolódunk. Aztán hazajövünk, és felrakjuk a koronát az ünneplésünkre, ugye július 15-én lesz egy koncert, ahova többet magunkkal is indulunk, megyünk, úgyhogy ha valaki ehhez szeretne csatlakozni, akkor arról is vannak részletek. Tehát, ha jól számolom, akkor több mint 2 hetes születésnapi partit fogunk tartani. Mindenhol igyekszünk megadni a lehetőséget, hogy minél többen tudjatok személyesen is kapcsolódni velünk, és ezeken a helyszíneken tényleg egy olyan energetikai térbe érkezhetünk meg, amit ez a Boldog Életmesterfokon program képvisel. Úgyhogy várunk mindenkit szeretettel, a kiírások hamarosan megjelennek, és kicsit még ricsisekbe rúg engem, és már csinálom is. És tényleg nézzük meg azt, hogy mi mindent adhat nekünk az, hogyha egy kicsit ellazulunk, egy kicsit olyan dolgokat engedünk meg magunknak, amiket eddig még nem engedtünk meg, és tényleg egy olyan tervezésbe fogunk, ahol az öröm a lényeg, és nem abból indulunk ki, hogy van rá pénzünk, nincs rá pénzünk, és egészen egyszerűen átrakjuk a fókuszunkat olyan dolgokra, amelyek boldoggá tesznek minket. Őszintén megmondom, hogy itt a nagy utazásról való beszélgetés alatt ugye nem terveztem, hogy júliusig, vagy júni, már nem tudom, soha nem tudom, hogy melyik. Na mindegy, hogy a nagy utazás előtt én még bárhova is elmenjek, de most, hogy így beszélgettünk, valahogy megjött a kedvem, úgyhogy lehet, hogy köztes időszakban itt majd én is nézek valami kisebb utazást, úgyhogy arra invitálunk titeket, hogy utazzatok, hogy éljétek az életeteket, és hogy az utazás ne csak az legyen, hogy reggel felkeltek, elutaztok a munkába, és este hazautaztok, hanem lássatok világot, és ahogy Judit is említette, kezdjetek el tervezni, és ne érdekeljen az, hogy most csak 10 forint van a számlátokon, hanem az, hogy menjetek bele abba az energiába, menjetek bele abba a teremtésbe, abba a választásba, amit valójában szeretnétek. Menjetek, utazzatok, éljétek az életeteket, és a boldogság ilyen pillanatokban egy csettintésre megtalál titeket. Úgyhogy igazából ez lenne az invitálás tőlünk számotokra. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk a júliusi nagy túrán, mondjuk így. Bár igen, az is lehet nagy túra, igen, egy belső utazás. A születésnapi utazási történetünkön. Igazából várunk titeket sok-sok szeretettel, több helyszínen leszünk, úgyhogy tartsatok velünk. Ha szeretnétek, van olyan, aki már jelentkezett arra, hogy szívesen tartana velünk 1-2 napon, utána pedig Erdélybe is eljönne velünk. Úgyhogy nézzétek meg, hogy mi az, ami számotokra működik. Nézzétek meg azt, hogy mi az, amit választotok. A lehetőség itt van, most már csak rajtatok múlik, hogy velünk tartotok. Az biztos, hogy mi megyünk. És addig is csodás napokat és hihetetlen teremtéseket kívánunk mindnyájatoknak. És tudjátok, boldog életmesterfokon. Puszi nektek, sziasztok! Sziasztok!